Gyerünk, érezd jól magad egy kicsit. Tedd fel a maszkot. Szia! Hogy vagy? Ó, na végre! Gyere, gyere, gyere! Mit csinál itt? Adj egy sört, ide vele. Nézzétek, ki van itt! Te is itt vagy. Na, mit iszol? Halloweeni körhinta. Gabe! Semmi baj, semmi baj. Ó, baszki! Hülye kretén! Nem áll jól. Egy kis művérrel elfedjük. Fiona! Fiona! Ez itt igazi, mi? Baszki. Igen, az, gyere. Rohadt élet. Úgy utálom a Halloween-t. Finoman. Durva jobb forgot adott. Meg kell tanulnod jobban kivédeni. Float like a butterfly. Tartsd oda. Velünk tartasz? Iszunk pár sört. Nem, dolgoznom kell az esti eseményen. Páran nyertek egy VIP kört. Ja, persze, persze. Rágyomták ezt a szart. Na, náhogy igen. Én tavaly csináltam, de nem volt túl gáz. Csak sose vagyunk elegen. Redrick, nagyon jó volt, csak vigyázz a távolságra. Nem akarjuk, hogy közelharc legyen a dolog vége. És Fiona, ezek zombik és nem menzes szörnyek, spórolj kicsit a művérrel. Holnap indul a Halloween műsor, minden legyen a helyén. 5 perc és próba. Hogyne? Inkább ő itt a menzes szörny. Hallottad, hogy Így sikított? 5 perces próba. Hol van ugyanekkor? Rendben.
Basszus, de ki vagyok. Biztos nem akarsz itt maradni velem ma este? Fizetsz túlórát? Hogyne. Mennem kell. Hív a söröcske. Akkor szia, minden jót ma éjjel. Lesz. Jó bulizást. Baszki. Segítsek? Nem, megoldom. Közd, de sikerül. Hogy csak? Megoldom. Nem gond. Hagyd már! Rendben. Sajnálom. Te is dolgozol ma éjjel? Ja, 10 perc és kezdek. Ahogy szoktam. Szia! Szia! Akkor hétfő? Szia! Hello! Szia! Most hülyéskedsz, tudás? Menjél már! Milyen olcsó cucc. Ebben akarsz bejönni? Ja, miért ne? Ez egy olcsó vacak. Mi az, hogy mi vagyok? Hát vámpírtől, elég egyértelmű. Hát lehettél volna ehhez mit szólsz? Gyenge. Nem néz ki jól? Kellett volna valami több. Na, kész belőle? Jahogy. Jól van, Dante, de ezúttal nem hagysz cserben, igaz? Most miről beszélsz? A Valkürről, mi másról? Már. Te minek költöztél be? Nem látod? Gimissek fejnek. Minden nap így nézel ki. Szerintem Ja, pontosan. Te kis pöcs. Hé, Jenny, tedd el a körömre szelőt. Azért pia is van benne? Hát nagyon remélem, hogy igen. Ja, ahogy én is. William! Semmit se látok ebben. Meghívó a Lisebergbe. Bla bla bla. Nem, semmit nem ír. Baszki. De ugye lesz vattacukor? Ugyan. De mekkora bohóc vagy? Nem kell neked több cukor. Úgy érted, már elég édes vagyok? Ja, pontosan így van. És miért jobb, mi? Én legalább dolgoztam vele. Megvettem a ruhát meg a tollakat, és én vartam össze az egészet. Nézzétek ki van itt! Nem is ciki. Nem. Szerintem nem. Ó, baszki. Nézzétek. Szia! Rég láttalak. És mit csinálsz te itt? Én itt dolgozom. Fasza. Mit csináltok itt? Van egy ilyen VIP meghívónk. Oké. Szeretettel üdvözöllek benneteket a Lisebergben, Európa legjobb Halloween partiján. Kösz! Mielőtt bementek, be kell tennetek ide a mobiljaitokat. Kifelé visszaadom. Az kizárt. Nem. Benne van a meghívóban. Ugyan? Ja, persze, elolvastam. Nem mondasz újat. De miért? Nem ezért vagyunk itt, hogy posztoljunk, ide vonzunk másokat? Nincs szükségünk reklámra, és amúgy se értem, hogy miért lettetek meghívva. Bent nincs mobil. Én nem adom oda, soha. Akkor menjetek haza. Nekem mindegy. Hagyjuk ezt, ne csináld már. Szard már le. Ez a szabály. De kit érdekel? Ne csináld már. Most Ki a komolyan. faszt érdekel, hogy van-e nálunk mobil vagy sem? De gáz. Akkor most mit csináljunk? velük? Gyertek már! Jól van. Most már látom. Ennyit arról, hogy ki az igazi barát.
miért nem jöttök már? Gyerünk! Ez az. Akkor lássuk. Jól szórakozol, mi? Ez igen. Ez nem semmi. Baromi klassz. Nézzétek a Baromi jó fényeket! lesz. Azt Figyelj figyelj. csak. Oda nézzetek. Örülsz? Még szép. Hogy nem kell órákon át sorba állni. Ma éjjel az egész park csak a miénk. Hogy vagy? Kurva jól. Tök jó, hogy csak mi vagyunk itt. És hogy működik? Bármire felülhetünk? Ami világít. Ma este nekünk dolgozol? Úgy tűnik. Hé! Van vattacukor? Ne hülyülj már! Kapok egyet? Maradj már szebbe, hány éves vagy? 3? Van itt valahol sör is? Jó buli lesz. Na, miért 11 vagy után nem árulhatjuk. Most viccelsz? Még jó, hogy felkészültem. Ha egy kortyot is isztok, hívom a biztonsági őrt. Wow! Szeretsz beköpni másokat, mi? Te csak végezd a munkádat. A bulit bízd ránk. Action. Oké. Hé, várj egy kicsit, jó? Várjál. Oké, lenyugszunk. Na, jók leszünk. Ja, azok leszünk. William, ma jól érezzük magunkat. Ja, én Igaz? baromira igyekszem. Most csak a miénk az egész park. Ne veszekedjünk. Ezt az idióta picsát. Mekkora Gyere. kretén lett. Hogy lehetett a barátunk? Hagyjuk, menjünk be a tükörházba. Én is kérek. Ne edd meg az egészet. Oké, srácok, na gyerünk! Ez kurva jó! Ez a most sosem egyszer teljesen, akárhogy ütöm. Kurva élet! Mit csinálsz ebben, te kis rohadék? Na ezért most jól megkapod. Na gyere, kapjál, ha tudsz! Oké. A francba! Mióta dolgozol itt? Már tavaly tél óta. Szebbe! Ne rosszul baj, Jenny! Kellett valami bevétel, mikor befejeztem a sulit. Vigyázat! Hát, tudod, már én is próbálkoztam mindenhol, de kurvára nem találok menót. Mit csinálsz már? Lemásolhatom, amit beadtál? Igazából csak találkoztam egy sráccal, és ő hozott be. Gyere már, Dante! Mindjárt jövök! Gyere már, Dante! Ne súnyogj ott a háttérben! Jól egymásra találtatok Jenivel. Tök cukik vagytok. Aha. Tudom, hogy Jenny néha akkora egy... Egy picsa?
Nem pont ezt a szót használtam volna. Tudod, gondoltam rá, hogy írok neked. Többször is. De nem tudom. Miután az történt Petrával, én elég szarul éreztem magam. Ja, baromi nehéz lehetett neked. Na, mi a gyász van már? Mi a fasz? Mi? Már vége is? Ha-ho! Mi a fasz ez? A kis csaj megnyomta a gombot? Elektromos autók, fel kell őket tölteni, nem? Lefogadom, hogy ez is Fiona műve. Hé! Most mi a fasz történik? Mit csinálsz? Miért kapcsoltad ki? Én semmit sem csináltam. Akkor mi van? Gyerünk, vezetni akarunk. Nem tudom, mi történik. Egész este szivatni fogsz minket? Most mit csinált? Nem tudom, lehet, hogy ez is a program része. Telefonálnom kell. Úgy volt, hogy azt használhatjuk, ami világít. Most mit csináljunk? Most mit csinál? Az ott nem a szellemkastély? Mi? Mi? Nézzétek azon! Jól van, nézzük meg. Igaz? Jól kitaláltad, jól kitaláltad. Mi van, most oda megyünk? Na, ez is a dolog része, csak ránk akarnak ijeszteni. Na gyerünk! Baromi jó! Ez jó. Úgy néz ki, mint te. Na jó, akkor lássuk, baszki! Ja, gyertek, gyávasztal. Igen, én készen állok. Biztos, hogy készen állsz? Hát lehet, hogy most nélkülem mentek Most be. az egyszer. Most az egyszer. Kívánom, hogy milyen a hely. Baszki, de bara. Ne parázz már. Megvédelek, ha történne valami. Ha, ez meg mi a fasz? Csak az egyik régi babád, William. Baszki, ez nem igazi gyerek? Ne csináld, gyere. Baszki, de hangosak vagytok. De a smárolástól is fosol, mi? Félelmetesebb, mint ez az egész, azt tudod. Figyú, menj és kavarj inkább a babával, ahogy szoktál. Inkább kavarnék anyáddal, ahogy szoktam. Hé, vigyázz a szádra. Na, gyere. Rám vársz? Hova a francba mentetek?
Ahó! Ó, a kurva élet. Jól elkaptalak a sohadék. Basszus, ez már nem vicces. Már. Mi a Kurvára franc? nem. Ez komoly? Szerinted ez vicces? Most fog előugrani a kollégád? Nem, ez... Szerinted ez nem kezd unalmas lenni? Kapcsold vissza! Basszus, tök csalódás az egész. Menjünk. Hol van Szebe? Szia, baba! Szebe! Szebe! Szebe, elég már! Ki van ott? Ki dolgozik ma a padláson? Basszus, mit csinálsz? Megkergetett egy rohadt színész. Maszkja volt meg fejszéje. Milyen színész? Ezek mind babák. Na jó, ez tényleg jó volt. Kibaszottul ijesztő volt. Szép munka. Hú! Ki dolgozik még? Ez meg mikor történt? Oda bent. Komolyan? De Ja, hogy találkoztál vele? kurvára nem tudom, csak megtörtént. Nem igazság, minket miért nem kergetett meg? Örülök, hogy nem jött Ja, utána. majdnem beszartam, úgy megijedtem, baszki. Ugyan már, a legijesztőbb dolog ma az, hogy Fiona itt dolgozik. William, elég már. Mégis mekkora az esélye annak, hogy pont mi nyerünk egy exkluzív estét ide? És pont ő az, aki körbevezet minket. Mindig is be akart minket mártani Petra miatt. Tuti végigbasztat majd minket. De mégis miért tenne ilyet? Vajon miért, bazd meg? Legutóbb miatta hallgattak ki a zsaruk, vagy nem? Muszáj megint ezt? Hé, nem a mi hibánk volt. Nem hát. Mi csak buliztunk. Túl sokat tolt és elesett. Ezt magyarázd meg neki. Kurvára nem fogja elrontani az esténket. Nézzétek! Na, ez a veszély. Na? Igen. Halló, itt Daniela a Lisebergből. Hagyj üzenetet. Szia, Daniela, Fiona vagyok. Vissza tudnál hívni, légy köszi. Kurva jó lesz, most megbaszódunk. Mind be fogtok szarni oda fenn, baszki. Mi a fasz? Baszki, de jó, hogy nem kell sorba állni. Ez az, Én csináljuk. vagyok az első, én ülök középre! Odaérünk már, ne húzd az időt, Dante. Gyerünk! Hogy kell ezt Ti bekapcsolni? meg mit csináltok baszki. itt? Ugyan, tök Mi jó! van? Világított. Úgy nézek ki, mint egy hullámvasút mérnök. Ezt baromira vártam már. Fiona, gyere! Nem megyek, ha nem ülsz fel te is. Ez kurvára para. Ugyan már, Dante. Ne legyél már ilyen gyáva pöcs. Menjél és nyomd meg azt a gombot, hogy elinduljunk végre, és legyen valami buli is.
Gyerünk! Induljunk már! Jó buli lesz. Ne húzd az Léci, időt, Fiona, induljunk már! léci! Fiona, gyere ide! Vedd le a maszkot. Hú! Fiona! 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 Indulunk! Indulunk! Woo! Basszus, oda sem merek nézni. Te jó ég. Woohoo! Ki az a legszarabb része az egésznek? Szia, Daniela! Most nem igazán tudok beszélni, mert felfelé megyünk a Valkürrel. Hogy mi? Mit keresel a Valkürön? Hát itt vagyok azokkal, akik nyertek egy VIP estét a parkban. Csak meg akartam kérdezni, hogy kik dolgoznak. Várj! Milyen VIP este? Most viccelsz, ugye? Oda nézd, látod azt? Te nem is hallottál a ma esti dologról? Nem tudom, mit Ne művelsz. hülyülj már. Fiona, a park Nyugi, zárva nagyon jó van. lesz. De te küldted nekem az e-mailt. Nem küldtem neked e-mailt. Menj most szépen haza. Várj már, Daniela! Halló! Tényleg jó lesz, ne izgulj már ennyire. Nyugi! Ja! Micsoda Baromi éjszaka, jó! baszki! Ó, kurva élet! Nézzétek! De magasan vagyunk! Na, ez az. Mi történt? Szembe! Szembe! Ha? Szembe! Szembe! Mi a fasz van már? Ne várj! Ezek mi a fasz? Mondd már valamit! Szembe! Ne csináld már! Kurva élet! Szembe! Szembe! Mi a fasz van már? Nézze már meg valaki! Nyílj már ki! Nyílj már ki! Nyílj ki! Oh, Ó, baszki! basszus, ez a legparább, amin valaha ültem. Hát, ez meg mi a fasz? Baszki, ez nem lehet. Mit csinál? Ilyen kurvára Mi a nincs. szart csinál? Meghalt! Nézzétek már meg! Nem értem, mi történt. Szebe, Szebe! hívd a rendőrséget! Hívd a rendőrséget! Hol vannak a mobilok? Mi a fene folyik itt? Ide tettem őket, ti is láttátok. Baszki. Bassza meg! Menjünk innen! Menjünk! Hova megyünk? Igyekezzünk már! Van személyzeti kijárat az iroda mögött. Gyerünk! Úgy a leggyorsabb. Gyertek! Segélyhívó. És Milyen az hol vészhelyzet van? Halló, Alicebergben vagyunk, és segítség kellene. Van itt valaki is? Megölte Szebét. Hova megyünk? Lélegzik a sérült? Nem, meghalt. Gyerünk! Mi történt? Hát nem érti, egy balta van benne. Küld valakit, vagy sem?
A gyanúsított még a helyszínen van? Most merre megyünk? Ne arra! Ne arra! Mi a fasz? Mi a fasz ez? Fiona! Fiona, fuss! Mi? Fuss! Fuss! Halló! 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 Picsába! Baszki, húzzunk el! Merre menjünk? Merre menjünk? Kurvára mindegy, csak gyerünk, futás! Hogy fogunk kijutni innen? Gyerünk, érezd jól magad egy kicsit. Tedd fel a maszkot. Nézzétek ki van itt! Na ez az! Gyerünk, buli van! Gyorsan! Hol a francba van már az iroda? Nem tök mindegy, Fionánál van a kulcs. Arra van a kijárat. Baromi messze van, és tutira ott vár majd ránk. Halljátok, ez nem a Helix, akkor a virágos körhint arra kell, hogy legyen. Mi a fenéről Nem beszélsz? emlékszel, amikor belógtunk? Van ott egy alacsonyabb kerítés, ahol be lehet mászni. Jól van, menjünk! Menjünk, gyertek! Na és Fiona? Meghalt! Hagyd a fenébe! Talán láttad? Ki kell jutnunk. Hagyd a picsába. Nem, Árdán, te nem most játszd a kibaszott hőst. Megkeresem Fionát. Kibaszott idióta. Ne. Telefonáljatok. Kurva élet. Telefonáljatok! Baszki! Jenny! Nem bízhatsz meg benne! Jenny, gyere már! Gyere! Baszki! Igen, és ott volt a csomagtartóban. Szóval ott ült egy autóban, ami a saját nevén volt. Mekkora idióta az ilyen? Nem? Igen, az. Rolf, halló? Igen, itt Rolf. Miben segíthetek? Talán furcsán fog hangzani, de felhívott egy lány, hogy valakit megöltek a Lisebergben. Biztosan valami Halloween baromság. A Liseberg zárva van, mint az asszony szelencéje. Undorító. Halló? Én is azt hittem, hogy tréfa, de nem hagy nyugodni. Utána néznétek? Rendben, oda megyünk. Vétel is vége. Fiona! Fiona! Baszki! Fiona! Fiona! Kussolj már! Mit csinálsz itt? Látni akartam, hogy jól vagy-e. Boldogulok egyedül is. Picsába. Keressük meg a többieket. Tora tud egy kiutat. Nem. A déli kapuhoz megyünk. Mi a fene folyik itt? Ki a faszom volt az? Nem tudom. Vágod, kibaszottul para, hogy mind itt vagyunk ugyanazon az estén, amikor történt, és Szebben meg meghalt. A főnökömtől kaptam e-mailt, hogy dolgoznom kell. Azt hittem, mások is itt lesznek, de senki se tud szart se. Hát nem érted? Valaki azt akarta, hogy itt legyek veletek együtt. Igyekezz már!
mi történik? A kártya nem működik! Kurva élet. Csapdába estünk. Fiona! Itt a rendőrség. Merre vannak? Az északi kapunál. Oda megyünk? Gyere! Francba! Baszki! Itt kéne lennie. Kurva élet. Basszus, biztos meglátták, hogy valaki beugrott itt. Ha-ha! William, Mi az? Jó van, gyere. mit csináltok? Nincs más választásunk. Nincs itt senki. Itt van erre. Akkor kerülnünk kell arra. A picsából tudta, hogy erre jövünk. Várj előbb! Oké. Gyerünk! Fuss! Várj, itt van. Nem mozdulj. Baszki. Mi a fasz? Kurva élet. Baszki. Erre. Gyere! Mit csinálsz? Dante!
Kibaszott szöges drót! Oké. Megsérültél, vagy mi van? Semmi, menjünk kajálni. Hotdog? Taco. Nem, hotdog. Taco. No, szenyor. Sí. Gazdagon, sült Taco hagymával. és te fizetsz. Baszki, elmennek. Ha-ho! Ha-ho! Hogy hívjuk fel a figyelmüket? Csönd már! Itt van. Gyertek, menjünk! Gyere le, Menjünk! gyere le! Menjünk innen! Basszus, igyekezz már! Igyekezz, gyere le! Gyerünk már, gyere le! William! Segíts már! William! Gyere már! William, gyere már! William! Ne! Sajnálom. Nem hagyhatsz itt, Sajnálom. bassza meg, William! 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 Sajnálom! Istenem! Futás! Tessék! Siess már! Oké, csinálom már. Jó. Szerinted látni fogják? Nézd, azt hiszem a Tacónak várnia kell. Jenny! Hol van Tora? Merre van? Nem veletek volt? Hová lett? Mi van, csak úgy ott hagytátok? Dante, Visszamegyünk megkeresni, gyertek! Dante, Meg kell találnunk! Állj le, meghalt! baszki. Tehettünk volna valamit. Mit tehettünk volna? Csak úgy ott hagytuk. Mit? Milyen ember vagy te? Hogyan? Nem tudom, tehettünk Magunkat volna kellett valamit. megmenteni! Baszki, Baszki! Befelé a kabinba! Gyerünk! siess! Gyerünk! Zárd be! Tartsátok az ajtót! Baszki! Tűnj innen, rohadék! Ki ez a pszichopata? Picsába. Nézzétek! Nézzétek!
Visszajönnek. Igen. Oké. Már csak pár perc kell. Na végre. Oké, mindjárt leérünk. Látjátok valahol? Készüljetek, hogy tartsuk az ajtót. Nézzétek, Tora! Hogy mi? Tora! Gyere ide! Tora, gyere ide! Szaladj! Siess! Itt van valahol! Siess! Siess! Ne! Gyere! Vigyázz, mögötted van! Gyere már! Vigyázz! Siess! Vigyázz! Tora! Ne! Ne! Tora! Hallod? Hagyd végig! Ne! Basszus! Tora! Ne! Tora! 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 Kurvára ki foglak nyírni! Ki foglak nyírni! Megmentettük volna. Hogy a picsába hagyhattad ott? Beleakadt a kerítésbe, azt hittem, hogy Kurvára nem meghalt! számít! Túl késő már. Ki ez, és miért teszi ezt? Még mindig nem értitek? Ma 1 éve történt. Ugyanolyan maszk van rajta, mint Petrán akkor este. Valaki bosszút akar állni? Mégis ki? Te ismerted őt? Fogalmam sincs. Annyira azért nem voltunk jóban. A családjával sem találkoztam. Elég furának tűntek. Á, nem a legjobb barátnőd volt? Tudtam, hogy valami nem stimmel ezzel. Ja, te meg a pszichopata együtt dolgoztok. Basszus, igazad lehet. Valaki elintézte, hogy én dolgozzak ma este. Olyan, aki jól ismeri a parkot. Nézzétek! Ide jönnek. Ki az ott? Valaki, aki itt dolgozik. Hová mentek? Hová mentek? Gyertek vissza! Gyertek vissza! Gyertek már vissza! Nem jönnek ide. Kibaszott zsarok. Senki se jön.
Azt akarta, hogy végignézzük. Kurvára kinyírom. Játszik velünk. De nem csak ő ismeri ezt a parkot. Gyertek! Négyen vagyunk ellene. Mi az? A megfigyelő központba megyünk. Vigyázzatok! Dante, figyeld az ajtót. Oké. Baszki. Járt itt. Innen az egész parkot láthatta. Hol lehet az a geci? Nem értem, miért vagyunk itt. Semmit se csináltunk akkor este. Éveken át gúnyoltátok, le is filmezted, emlékszel? Akkor miért hívtad meg a buliba? Honnan tudtam volna, hogy majd... Elég. Ezt most azonnal hagyjátok abba. Rémes, ami vele történt. Persze. És tudom, hogy bennünket akarsz okolni érte. De csak baleset volt, bassza meg. Túl sok LSD-t tolt, totál megkattant tőle és eltévedt. Na és ki adta neki? Te voltál? Nem, dehogy is. Akkor meg ki volt? Talán te, Nem ő. de valaki odaadta. De nem közülünk. Mit számít már? Mégis hogy lehetnénk mi a felelősek azért, hogy kirohant az erdőbe és meghalt? Teljesen egyedül vérzettel az erdőben, miattatok. Na és te? Miért vagy itt, ha olyan kurvára ártatlan vagy? Bazd meg. Van itt valaki? Ez meg ki a fasz? Az egyik biztonsági őr. Kriszter, igaz? Mi történt? Jól vagy? Valaki leütött és kikötözött ide. Mégis ki? Nem tudom, maszkban volt. Eloldoznál, kérlek. Várj! Ő is itt dolgozik. Mit csinálsz itt ma éjjel? Mi? Ezt meg hogy érted? Csak válaszolj a kérdésre. Te voltál az, mi? Nyugodj meg! Nem csináltam semmit. Pont elkezdtem az éjszakai műszakot, és hirtelen valaki rám támadt, és ide hurcalt. Onnan tudjuk. És ha hazudik? Pontosan. Hazudsz nekünk? Hazudsz Nem nekünk? hazudok. Sajnálom, Kriszter, de senkiben sem bízhatunk meg. Maradj itt szépen. Mit keresel? Van egy alagút a Colorado alatt. A vizes hullámvasút alatt?
A karbantartókat egy kulccsal engedtük be. Van egy alagút? A parkba vezet, a főépület mögé. Oda nem kell semmilyen belépőkártya. Csak a kulcs. Oké, akkor menjünk ki innen. Oké. Az alagúton át kijutunk. Mi lesz a szivattyúkkal? Mit mondtál? Az alagút el van árasztva. Ki kell pumpálni a vizet, hogy átjussatok. Basszus, igaza van. De hogy értette? Milyen szivattyúk? Az alagútba folyik a víz a Colorado alá. Be kell kapcsolnunk a szivattyúkat, csak úgy jutunk át az alagúton. Tessék, Merre megyünk? egy folyosón át a pincéhez. Megyek és megmutatom. Nem. Én megyek. Jobban ismered a parkot. Figyeld a monitorokat, hogy ne kapjon el. A kulcsokat. Miért? Most mi bajod van? Ahogy mondtad, senkiben sem bízhatunk. Mindannyian kimegyünk. Amin dolgoznak a szivattyúk, irány a Colorado. Fügyú. Csak óvatosan. Most haragszol? Azt akartam, hogy maradj ott. Ja, inkább Fionával jöttél volna? Még mindig szerelmes beléd. Ugyan már. Tudod, hogyha valami történne veled, akkor... Én nem akarok még egy halálért felelős lenni. De miről beszélsz? Tora és Szebe. Egyik sem a te hibád volt. Petra! William hazudott. Komolyan kinézted volna belőle, hogy LSD-zett? Nem tudom, ki akarta próbálni? William tette a poharába. Tudta, hogy Petra ott lesz. Azért hozta. Úgy volt, hogy csak szivattyúk. Egy hülye vicc akart lenni az egész. Aztán bekattant, és az én hibám miattam halt meg. Nem miattad. Nem Fiona miatt, nem Szebbe miatt, és nem Tora miatt, és nem az én hibám. Semmi baj, semmi baj. Ki fogunk jutni innen. Mindannyian. És ha hozzád ér, akkor kurvára kinyírom. Oké? Gyere. Előttetek van a lépcső az alagsorba, és aztán az utolsó ajtó. Oké. Kurva élet. Kérsz te is? Jobb, mint a battacukor. Lehet valahogy skype-olni ezen a szaron? Lehet, de csak az őrök tudnak belépni. Akkor megkérdezem. Talán le van írva valahová a kód. Hé! Mi a jelszó a géphez? Ahó! Ne nyisd ki! Gyere csak! El tudjuk kapni! Gyerünk! Fiona menni fog! Gyerünk! Hagyjál! Hagyjál már! Hagyjál! Mit akarsz tőlem? Semmit se tettem!
Dante, Jenny. Fiona, haló? Hallasz? Mindjárt a szivattyúknál vagyunk. A biztonsági őr az. Azt hiszem, hogy ő Petra apja. Kiszabadult. Kurva életben. Nem látom, talán felétek tart. Siessetek. William hol van? Ő rendben van. Ott az ajtó mögötted. Bújjatok el, amíg rájövök, hogy hol van. Baszki. Baszki! Ez lesz az. Miért nem történik semmi? Az a baj, hogy nincs áram. Hol vagy már? Hol vagy? Még mindig lát minket. Kurvára nem tudom, hol vagyok. Baszki. Halló, Fiona? Hova a faszba menjek? Menj tovább, a kijáratnál találkozunk. A kurva élet. William! William! Kérlek, ne! Sajnálom! Nem úgy akartam! Kérlek, hagyj életben! Kérlek! Hagyj életben! William! Ne!
Halló? Fiona, hallasz engem? Fiona! Nem indul be a szivattyú, nincs áram. Jenny, emlékszel, hol hánytam? Most miről beszélsz? Amikor kicsik voltunk, egyszer hánytam itt. Emlékszel, hogy hol? Mindent hall. Emlékszel, vagy sem? Igen, azt hiszem, hogy igen. Akkor találkozzunk ott. De mi van Williammel? Fiona, hol van William? Elkéstem. Hol a fenében van már? Nem tudom. Ez lesz az, ugye? Igen. Oké, van egy elosztó tábla itt fent. Ott be tudjuk kapcsolni a szivattyút, és aztán kijuthatunk innen. Várjatok! Mi az? Itt nem lát, de fent minden be van kamerázva. Akkor most mit csináljunk? Gondolkodom, adj egy percet! Csak van egy másik út is! Van, de ha bekapcsoljuk a szivattyút, tudni fogja, hogy a Coloradohoz megyünk. Kizárt, hogy oda tudjunk érni. Szeretlek. Ne várj rám. Futás! Dante! Futás! Ne! Dante! Ne! Dante! Dante, ne! Ide. Mindjárt kint leszünk, Jenny. Minden rendben lesz. A lámpa kapcsolóját se találja meg a saját szobájában. Nem hiszem el, bazd meg.
Mit csinálsz? Gyere! Dante nélkül nem! Ez az egyetlen esélyünk! Tudja, hol vagyunk! Nálam a kulcs, Dante nélkül nem megyek! Indulnunk kell, nem érted meg? Fiona, nem! Add ide! Nem! Futás! Mire vártok? Futás! Gyerünk! Dante! A lépcsőn! Dante! Ne! Le! Dante! Kapcsolt ki! Fuss! Ah! Ne! Jenny! Siess! Kapcsold ki! Állítsd már meg! Ah! Ah! Siess már! Ah! Futás! Nem! Futás! Kurvára megöllek, vágod! Mit csináltok? Futás! Ne, Dante! Dante, ne! Gyere! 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 Siess, siess! Ott a csapóajtó, aztán jön a kijárat. Nálad van a kulcs? Igen. Igyekezz! Jó, mehetsz. Jenny! Jenny, Jenny! Jenny! Hagyd őt! Ne! Menj ki! Jenny! Várjon! Kérem! Egy elmentett üzeneted van. Az üzenet 365 napja érkezett. Apa! Apa, kérlek, vedd fel! Én... nem tudom, hol vagyok. Úgy volt, hogy Fiona is itt lesz velem, de nincsen sehol. És a többiek meg kikergettek az erdőbe. Annyira félek, apa! Csak haza akarok menni.
ez? Vissza! Miért szar? Petra, hová mész? Gyere vissza, te nyuszi! Gyere! Basszus! Láttátok, hogy lettek? Hol van Petra? Azt hiszem hazament. Hagyd már, Fiona, kurva hideg van. Életveszélyes ez a mosoly. Jenny a Baldúron vár. Vagy őt is magára hagyod? Segélyhívó, milyen vészhelyzet van? Itt Fiona Sandström, a Lisebergben dolgozom. Van egy gyilkos a parkban, mindenki halott, senki se lélegzik, küldjön valakit, de gyorsan. Ez nem tréfa. Halló? Halló? 1 órája voltunk ott, és beszéltünk az őrrel. Nyilván csak egy taknyos szórakozik velünk. De ez a hívás a Liseberg központi irodájából jött. Engedd el Jennyt, nem az ő hibája volt! Én vittem oda Petrát, és aztán hagytam magára, Jenny nem tett semmit. Az én hibám volt. Ezt akartad hallani? Az én hibám, hogy Petra meghalt. Ne vedd a szádra a lányom nevét. Sajnálom, Miért vitted magaddal oda? mert a fiú, akit szerettem, megkért rá. Megkapod, amit akarsz. Kérlek, engedd el Jennyt. Kérlek, engedd el Jennyt. Most már tudod, milyen érzés. Csak egy kellék. Jenny! Mit csinálsz? Miért jöttél vissza? Együtt megyünk ki. Siess!
Gyerünk! Előbb te. Mi a fene? Megállni! Én voltam az, aki telefonált. Hol a gyilkos? Ott arrébb fekszik. Lezuhant? De nem magától. Rendőrség! Jöjjön vele. Teljességgel kizárt, hogy ki tudjuk nyitni holnap a parkot. Ki kell derítenünk, mi történt. Kimehettél volna. Együtt jöttünk ki. Nem igaz? Mindent el kell mondanunk, Jenny. Mindent. Rolf, a fickónak fülhallgatója volt. A maszkot, amiről beszéltek, megtalálták? Nem, még nem. Akkor biztosítsunk minden kijáratot. Kutassuk át az egész parkot és minden épületet. Nem volt egyedül, valaki segített neki. Ti ketten zárjátok le a bejáratokat. Senki se juthat ki innen. Először a közeli épületeket nézzük át. Velünk tartasz? Nem, dolgoznom kell az esti eseményen.
Mióta dolgozol itt? Minden jót ma éjjel. Találkoztam egy sráccal, és ő hozott be. Nézzétek át az emeletet! Mi a fene van? Szia, mutasd a jegyet! Szia! Köszönöm, jó szórakozást! Na végre! Magyar hangok. Pekár Adrien, Csifó Dorina, Gacsal Ádám, Borát István, Bittner Anett, Bogdán Gergő, Megyeri János, Papucsek Vilmos, Farkas Zita, Vámos Mónika, Boldizsár Tünde, Fülöp Tamás, Ince Sára, Szentesi Dorottya. Magyar szöveg János Iemese, hangmérnök Halas Péter, vágó Pilipár Éva, gyártásvezető Vígvári Ágnes, produkciós vezető Jávor Barbara, szinkronrendező Szalai Csongor. A szinkront a Direct Dub Studios készítette 2023-ban. Magyarországon forgalmazza a Vertigo Media Kft. Con la luna que alumbra